Most Sívó Márta fog egy verset mondani. Ő Magyarországon érkezett egy éve, fél éve vagy már itt. Segíteni a magyar közösséget, főleg a magyar iskolát szakértelemmel és tudásával. József Attila születésnapodra. Még élünk, gyermekek vagyunk, és mégis látod, mindig haladunk az úton, mert menni kell, még akkor is, ha maradni akarunk. Itt egy év, és ott egy újabb, de embertől ne várj újat. Korlátaikat hagyd nekik, te híd is vagy, és folyó is vagy. Rajtad mások átkelhetnek, ha akarnak, kinevethetnek. Szárnyad is van, repülni tudsz, így föléjük emelkedhetsz. Istenedhez, angyalodhoz, nem választott akarathoz, álmaidhoz, szerelmedhez, maradj mindig hű magadhoz. Istenedhez, angyalodhoz, nem választott akarathoz, álmaidhoz, szerelmedhez, maradj mindig hű magadhoz. Földlakói remeghetnek, hódolhatnak félelemnek, de te szilárd lábakon állj, s maradj meg mindig ilyennek. Vedd a napot ajándéknak, amit mások pazarolnak. Ne vedd magadra, ha semmibe vesznek. Nekem mindig ajándék. Istenedhez, angyalodhoz, nem választott akarathoz, álmaidhoz, szerelmedhez, maradj mindig hű magadhoz. Istenedhez, angyalodhoz, nem választott akarathoz, álmaidhoz, szerelmedhez, maradj mindig hű magadhoz. Maradj mindig hű magadhoz, maradj hű adott szavadhoz, álmaidhoz, szerelmedhez, így juthatsz igaz áldáshoz. S hogy tűzhajú kedvesem lettél, ne számolt, hogy mennyit léptél. Nem azt ünneplem mióta, hanem azt, hogy megszülettél. Istenedhez, angyalodhoz, nem választott akarathoz. Álmaidhoz, szerelmedhez, maradj hű mindig magadhoz. Istenedhez, angyalodhoz, nem választott akarathoz, álmaidhoz, szerelmedhez, maradj hű mindig magadhoz. Szép volt, köszönjük szépen, reméljük, hogy még fogunk hallani, visszajössz még közénk, hiszen már a szívünkbe zártunk. És Márta ezt a verset Krémer Sándor tiszteletére mondta el. Szeretném.